Ugye milyen édes pörgős és bulikkal éhes jó? Hát, nézd az égköveim! Élet! Kóstolj velem, Mirana! Varázslatos földön jár! Ez a csíp, édes, vicces, cuki, tofi! Ez a csíp, édes, vicces, cuki, tofi! Póni világ! My Little Pony Pónivilág. Varázslat a levegőben. A darabunk remekül sikerült, pont ahogy terveztük. Rarity, mondd te, miről beszélsz? Minden egyes kellék a darabunkban köddé vált a szemünk előtt. Aztán a közönség 3-szor is visszatapsolt, és pontosan ez a szám állt a horoszkópomban. Rózsa, a győztesek virág. Na jó, nincs is rá szükségem. Semmi nyoma a tárgyainknak. Ez nem tudományos megsemmisítés. Elmagyaráznád nekünk is, hogy mi az ördögöt mondtál? Az, hogy a tárgyainkat elragadták tőlünk egy különleges varázslattal. Káosz varázslattal. Manapság elég nagy a zűrzavar. Ez az ügy éppen megfelel Rarity nyomozónak. Tudtam, hogy rejtéllyel van dolgom, amikor köddé vált minden dolgom. Ez jó szöveg. Ez a rejtély már nem sokáig okoz nekünk gondot. Tudom, de egyedül oldod meg a problémákat, de régi vágyam, hogy csatlakozzak hozzád egy ügyben. Ráadásul tudom, hol van az űr a varázslattal. A Báital tengernél. Ideje kikérdezni pár pónit, megizzasztani pár csikót, és megelelni mindenkit! Szóval, várjunk a kocka cukorsarokban, amíg visszajönnek? Hát nem is tudom. Érezned kell a terepet, hogy választ kapj, Pinky. Egyé kell válnod a rejtély titokzatosságával. Vagy megkérdezhetjük őt. Mondd csak! A mágiával a parton. Úgy 3 napja. Ott is van. Az ő neve Mágia. Itt találkoztunk 3 napja, és azóta a barátom. Ha-ha! Köszönj nekik, Mágia! Ez nem nyert. Történt itt bármilyen mágikus malőr? Éppenséggel igen. Ebből a Pálynyomozó. Közelítünk a rejtély megoldásához. Itt maradt a könyvjelzőm, miután visszahoztam ezt múlt héten. Miközben lefolyt Azt, hogy imádsz kötögetni? Nem! Vagyis hát azt is. Rájöttem, hogy felesleges volt egy félre sikerült varázslat nyomait kutatnom. Pontosabban azzal akartam kezdeni, hogy... Én vagyok az oka! Valami nagyot kívántam az üstököstől, és eldugította a világegyetemet! Most egy kívánság sem fog valóra válni! Az én kívánságom sem teljesült. Igen, persze. Úgy aggódtam, hogy az én kívánságom rontott el mindent. Miért kívántam egy nagy számot? Próbálok kiukadni. A kívánságom a könyvtárban volt, és egy másik csillogó könyvjelzőt kértem, és sosem kaptam meg! Várj, azt mondtad, velünk van a probléma. De ha egyik kívánság sem teljesült, nincs dugó. Pontosan. Szóval egy másik póni okozta. De kicsoda? Ó, minden hetekkel ezelőtt kezdődött egy átlagos szerdán. Csak tettem, amit egyébként teremtettem, semmibe véve mindent. Megtöltöttem Rarity kalapjait iszappal. Az alá
Hamar rájöttem, hogy többet akarok. Csak várjátok, amíg meglátjátok, mit csinálok velük. Az tényleg incsiklandóan rendetlen lesz. Mármint tények! A kívánságok eltűntek. Most, hogy tudjuk, hogy Discord keverte a galibát, én azt mondom, ki járna nekünk? Az igazság! Én pár válaszra gondoltam, de jó lesz így. Fáradjatok be! Entrez-vous, négylábú barátaim! Rendben van, Discord úr. Kérdéseink vannak, úgyhogy most... Ennétek valami? Te jó ég! Milyen jól nevelt, de nem élek vele. Hát úgy udvarias, ha elfogadom. Kis hídon, és a troll azt mondta, válaszoljak a fejtörőjére. Akkor én adtam a trollnak egy ellenfejtörőt, és amikor ő nem tudott rá válaszolni, kővé változott. De nem tudtam megmozdítani, így nem jutottam át a hídon. Akkor mit csináltál? Hazajöttem, és megnéztem egy műsort a fekete mágia humoros használatáról, ami azt illeti, az remek volt. Nos, kedves pónik, minek köszönhetem a megtiszteltetést? Ó, igen. Mondd, hol lehetnek a kívánságaink, kedves Discord? Nagyon szeretnénk tudni. Igazából mind tudni akarjuk. Meg ki van zárva, és most kérlek távozzatok! Viszlát! Hát ez nem jött be. Talán csak hazudja, hogy elvette a kívánságokat. Az nem valószínű. Tudom, hogy készül valamire. Bár csak beleláthatnánk abba a csavaros agyába, hogy megtudjuk, min gondolkodik. Rarity, te zseni vagy! Lezsugoríthatnánk magunkat, bemehetnénk Discord fejébe, és megnézhetnénk, mi van a kívánságainkkal. Csináljuk! Hadd szóljon! Igen! Milyen csodás reggel! Ideje iszapot gyűjteni, akkor irány a mocsár! Ó, ez a reggeli újság, imádom azt a kis képregényt! Figyelem, zsugorított póniosztag! Indulás, gyerünk! Viszket az agyam. Na jó. Rendezett. De ez a labirintus azért zavaros. Hogy találjuk meg az emlékeit? Bocsi, kígyót ebédeltem. Hát legalább te. Jelszó? Törsálj! De az egy hármas. Nem, megváltoztattuk. Adtunk hozzá egy felkiáltójelet. Nem ti, ők. Fluttershy felkiáltójel, és az E1-3-as... Mehettek. Hé, pónik, erre gyertek! Ez lesz az! Ebben van, hogy használta fel Discord a kívánságokat. Rengeteg egércsapdák, több kívánság, kevesebb kívánság, jeges lehelet a tüzes helyen. Egy akkora almáskert, mint a világ, egy sorozat, amiben mindent én játszom, egy úszómedence és egy edzőterem. Várjunk, ezek a mi kívánságaink. Elvettem mindent! Hát ez meg micsoda? Ti meg hogy? Mi folyik itt? Itt mi tesszük fel a kérdéseket, elvetted a kívánságokat! Köztük a mieinket! Igen, mi a terved most, hogy mi is tudjuk? A tervem...
Felajánlok egy kis ételt. Amúgy nem tudom, mit csináltatok, de a fülem tisztább, mint valaha. Förtelmes vagyok. Magyar hangok: Zsigmond Tamara, Molnár Ilona, Vadász Bea, Szabó Zsejke, Solecki Anka, Gruber Zita. Magyar szöveg Ványai István. Hangmérnök és vágó Kassai Zoltán. Gyártásvezető Gémesi Krisztina. Szinkronrendező Kézhely Nagy Luca. A szinkront a Minimax megbízásából a Direct Dub Studios készítette. Produkciós vezető Viccelleiter Kitti. Kattints a weboldalra és játsz velünk! Rövidesen folytatjuk a következő résszel. Az élet, ugye milyen édes, pörgős és bulikkal ékes, jó hetsz. Nézd az étköveimet! Már érzed, hogy együtt cuki ez az élet. Kóstolj velem, Mirana, varázslatos földön jár. Ez a csipi, édes, vicces, cuki, tobi. Pony világ, együtt van sok jó barát, halld a szívünk dallamát. Ez a csipi, édes, vicces, cuki, tobi. Pony világ. My Little Pony Pony világ. Egy utolsó kívánság. Véget kell érnie ennek az őrületnek, de csak egy kívánságvarázslat elég erős ahhoz, hogy eltörölje a sok káosz varázslatot a városból. De nincsenek kívánságaink! Várjunk csak egy cukormázas percet! Amíg bejártuk Discord fejét, megtudtam, hogy ma van a szülinapja, és neki soha nem volt még szülinapi bulia. Ő 1 éves lett! Nem, de tetszik, hogy lelkes vagy. Ez azt jelenti, hogy kívánhat valamit. Ez az! Rendezzük meg Discordnak a legjobb bulit valaha, és akkor a kívánságával visszaváltoztathatja Ponyville-t olyanná, amilyen volt. Igen! De meglepetés kell, hogy legyen. Ha jól ismerem Discordot, ő tönkretenni a bulit és az idő. Twilight és Rarity, ti fogtok díszíteni, Applejack és Fluttershy, tiétek a zene. Én megsütöm a legmenőbb szülinapi tortát, és velem lesz a segédem, Rainbow Dash! Hello, hello! Itt van dekorban, ahol minden bulit fel tudunk dobni! Sürgősen szükségünk van egy pár díszletre, egy meglepetés szülinapra. Azokat imádom! Nem mondjátok meg kié, meg akarok lepődni! Igen, kellenek szalagok, lufik, konfetti, csak add ide a legjobb cuccokat. Itt minden cucc a legjobb! Csak hadd nézek be a raktárba egy pillanat! Éppen teljesen kifogytunk mindenből! Meglepetés! De azt mondtad, vannak itt cuccok! Úgy van, csak nem pont most, az egész vicces! Nagyon vicces. Mi legyen? Szükségünk van díszekre. Twilight, drágám, talán van egy megoldásom. Ne haragudj, hogy zavarunk, DJ Pony, de segítened kéne. Szervezünk egy bulit és fergeteges mulatságot szeretnénk. Szolgáltatnád a zenét? Egy távirat DJ Ponynak! Gratulálunk! Nyertél egy 2 hetes utat Izebra trópusi oázisába, azonnali indulással, jó nyaralást! Ó, ez aztán a bal szerencse. Mit fogunk csinálni? DJ Pony nem bánja, ha kölcsönveszik a felszerelését. Igaz? Van valahol egy bödörnyi régi kellékem, jók lehetnek díszeknek. Itt is van! Csodálatos! És idegen a függetlenség zabjából ezt a bulit megmentettük! Mi? A kristálycukromat kicserélték a különleges robbanó cukromra? Mi az? Eljött ez a nagy nap! Hé, ez egy szülinap! Élet, ez egy csodanap! Milyen kellemesen kaotikus látvány! Kitalálom! A kívánságommal akarjátok helyreállítani Ponyville-t. Ezt honnan tudod? Hát, hallottam, ahogy megbeszéltétek. Én vettem meg minden dekorációt attól az idegesítő pónitól. Elértem, hogy DJ cserben hagyjon titeket.
És a kicserélt cukrok? Kíváncsi vagyok, az hogy történhetett? Meglepi! Tudhattuk volna, hogy ez a sok őrület nem lehet véletlen. Annyira imádom a káoszt! Akkor hát, viszlát kívánság és viszlát Ponyville. Ó, nagyot tévedsz, Frapplejack. Egy tönkretett parti a legjobb parti. Ez a mai káosz tökéletes szülinapi ajándék volt. Azt kívánom, hogy Ponyville legyen újra a rég. Igyekezz vele, mert mindjárt leég a gyertyád, és akkor viszlát kívánság! Vad szívek ritmusa. Vége van. Oda nézhetünk. Szerintem működött. Discord helyreállította a rendet. Twilight, Spike? Hűha! Twilight Spike-el? Haha, nagyon vicces! Mi? Várjunk, miért vagyok Spike? Hé, ez nagyon fura. Hoppá, valami baj van a portállal. Rögtön visszaszívott minket. Nem lehet, hogy szétkapcsolt. Valami nem stimmel. Az biztos. A kívánságnak mindent helyre kellett volna állítania, de csak még nagyobb lett az űrzavar. Bocsi, ezt fel kell vennem. Lelépek. Igen, itt vagyok, hallgatom. Talán megpróbálhatnánk újra. Bravo! Wow! Én Spike testében vagyok, Fluttershy énekelve beszél, Pinky az előbb felvett egy banánt. Azt hiszem, a kívánság energiája és a vagányok mágiája zavarja Equestria természetes rendjét. Szóval a kívánság nem volt elég erős. Úgy tűnik nem, és így a világunk egybeolvad a másikkal. Ha az megtörténik, nagyobb gondunk is lesz egy kisebb káosznál. Ez nem hangzik túl jól. Ó, lenne ma semmiképpen. Nyugodjatok meg, pónik. Azt hiszem, fel tudjuk takarítani az elszabadult mágiát, és úgy minden rendben lesz. Már azt is tudom, hogy csináljuk. Ő nagyon jól takarít, főleg csillámport, és még megvannak azok a varázstárgyak a kamrában. Ó, bocsi, anya, majd visszahívlak, most megmentem Equestriát! Oké, mi a terv? Először kellenek a varázstárgyak, hogy megbűvöljük őket a mágiánkkal. Fogytán van az időnk! Király! Próbáljuk ki őket! Most már egy portálpálca! Előttünk több útirány, de melyik a jó? Gondunk mitől tűnne el? Miért nem tudható? Nincs térkés leírás, csak érzés, ami hajt. Hallgass a szívedre, és elkerülsz majd minden bajt. Ha a város fejreállt, az ég a földdel egyé vált. Fényed kell és kész, rendben lesz az egész. Ha a város fejreállt, az ég a földdel egyé vált. Soha fel ne add, nem vagy egy magad. Hogyha semmi nem sikerül, valamit kitalálsz. Ha az élet nehéz, mindig mellén állsz. Tudom, néha szörnyű a sok-sok változás. Az árral együtt úszni kell. Győztes így leszel! Most hív a szív! Most hív a szív! Játszom a jövőben, és volt egy növényszörnyetek, engem támadott meg. Jött egy denevér is, lufi pukkanás, gépi póni óriás, csillogás pompás. Volt egy istökös is, de veszélyes, körülzárt a buborék, tényleg rémes. De tiszta most már az egész káosz volt, de ebből lesz az egyensúly, egészen vad lesz, mit megtanulni. Ha a város helyreáll, az ég a földdel egyé vált. Fényed kell és kész, rendben lesz az egész. Ha a város helyreáll, az ég a földdel egyé vált. Soha fel ne add, nem vagy egy magad. Soha fel ne add, nem vagy egy magad. Soha fel ne add, sosem vagy egy magad. Rendben van, Póni. Ideje végleg véget vetni ennek az űrzavarnak. Várj! Akkor eljött a búcsú! Azt hiszem, igen. De ez jó móka volt, sőt, szuper! Találkozhatunk még végül is. Nem tudhatjuk, mit tartogat a jövő.
Arra az esetre, ha a póniknak kéne még egy kis káosz. Magyar hangok: Zsigmond Tamara, Molnár Ilona, Vadász Bea, Szabó Zsejke, Solecki Anka, Gruber Zita. Magyar szöveg Ványai István. Hangmérnök és vágó Kassai Zoltán. Gyártásvezető Gémesi Krisztina. Szinkronrendező Kéthely Nagy Luca. A szinkront a Minimax megbízásából a Direct Dub Studios készítette. Produkciós vezető Viccelleiter Kitti. Kattints a weboldalra és játsz velünk!